Mi is ez a Kairos Technologies? A Kairos Technologies egy brit bejegyzésű cég, amint itt a szlájdon is láthatják, Londonban van beegyezve, és az internet biztonsággal kapcsolatos termékek piacán tevékenykedik. Gyakorlatilag az indulása az arra datálható, illetve olyan eseményre, hogy az Encore nevű vállalat, Encore Holding nevű vállalat egy igénnyel fordult a céghez, miszerint szeretné, hogyha egy teljesen biztonságos levelezési rendszere lenne, és kérte a céget arra, hogy alkossa ezt a levelezőrendszert meg. És hát a cég elkezdett dolgozni ezen a projekten, de rövidesen rájött arra, hogy ez egyrészt megoldásából adódóan, másrészt pedig a világpiaci igényeknek, vagy igényekből kifolyólag nem csak egy cég számára készülhet el termékként, hanem ez gyakorlatilag a mindennapi használatban egyszeri emberek számára, tehát nekünk is szükséges és hozzáférhető termék lehet, illetve továbbra is egyéb nagyvállalatok számára is megoldást tud kínálni. Ráadásul olyan megoldást, amely nem csak hogy jó megoldás és egyedi, abból a szempontból, hogy ezt a sok tudást, amely egyébként nem egy Kairos szabadalom, egybehozza, és ezzel válik gyakorlatilag egy unikális termékké, és ezzel válik monopól termékké. Gyakorlatilag ezzel a cégeknek biztonságos internetet tud biztosítani, illetve ezen kívül ráadásul kedvező piaci áron. Miért is lett ez a termék népszerű a piacon, illetve miért szólítottak meg embereket is, azon túl, hogy egy vagy két vállalatnak elkészítettek egy ilyen megoldást. Hiszen gyakorlatilag nem ismerünk olyan embert, aki nem használ internetet. A következő slide, amit most önök maguk előtt látnak, néhány ilyen adatot idéz, és a lenti sarokban látható az az ügynökség is, amelyet idézi a prezentáció. Azt tudjuk, hogy a világ népességének 84%-a internet felhasználó. Tudjuk, hogy minden családban gyakorlatilag néhány gadget létezik, tehát nem egy számítógép, mint korábban ezt megszoktuk, hanem szinte 5-6-7 telefon, laptop vagy más gadgetek vannak. És az internet felhasználók 88%-át aggasztja az internet biztonságának kérdése. Miért is izgalmas az IT piac, mint potenciális tevékenységi terület? Hát, ha megnézzük a világgazdaságot, akkor van egy tényszám, amelyet az IDC ügynökség megfogalmazott, 3-szor gyorsabban fejlődik a világgazdaságnál az IT piac. Mivel a biztonság az problémát jelent, az IT piac növekszik, akkor nyilvánvalóan állíthatjuk azt, hogy a biztonsági szolgáltatások piaca az rohamosan növekedni fog. Ugye a felhő vagy cloud szolgáltatások, amelyet mindnyájan ismerünk, ezeknek a piaca évente 25%-kal nő. Köztük a kis és középvállalkozások 75%-a bérli a felhőszolgáltatást, vagyis nincs saját szerverháza vagy szerverépülete, amelyben létrehozza ezeket a felhőket, hanem 75%-a bérli a felhőszolgáltatásokat. A felhőszolgáltatások piaca az IT piacánál gyorsabban fog fejlődni, 50%-os éves átlagnövekedést lehet előrejelezni. Én saját magamból indulok ki, mint cégvezető, hagyományos vállalkozásomban egyre inkább arra jöttem rá, hogy nem érdemes megtartanom azt a vasat, ami ott van az irodában. Egyrészt helyet foglal, másrészt foglalkozni kell vele, harmadrészt igenis költséges, mert ha azt hiszük, hogy ha van egy szerverünk, vagy létezik egy szerverünk, és az ott megvan magának a sarokban, ez nem igaz. Nekem apró példámban egyetlen egy darab meghajtó volt az, ami fölmondta a szolgáltatót a 8-ból. Ezt ki kellett cserélni, mert ettől kezdve nem volt biztonságos, és ennek az ára $500, több mint 100 000 forint volt. Tekintettel arra, különösen, hogy régebbi szerverről volt szó.
Mi az, ami minket aggaszt az internet piacán, vagy az internetet használva? A levelezésünk biztonsága. Vagy hogyha mondjuk föltesszük magunknak azt a kérdést, hogy a személyes fotóinkat azt hol is tartjuk. Azon túl, hogy mi fölpakoljuk, vagy föltesszük olyan tárhelyekre, hogy bármikor hozzáférjünk, hiszen így kényelmes, már a telefonjaink, vagy tablet készülékeink, azok is automatikusan föltöltik sokszor a felhőbe. Ha Apple termékről van szó, akkor az iCloud-ba, ha Google-t használunk mondjuk androidos készüléken, akkor pedig Google felhőbe tölti fel. Viszont ezekről már tudunk az elmúlt időszak egyre gyakoribb híreiből, hogy ez bizony sajnos nem biztonságos. Nagyon sok sztárnak a képe, ugye ezek kavartak nagy port, került föl az internetre, esetleg olyan helyzetben, amit nem biztos, hogy meg szerettek volna osztani a nagyvilággal. A dokumentumokkal is ugyanez a helyzet, nagyon sokszor, hogy többen is tudjunk dolgozni a dokumentumokkal, léteznek nagyon kényelmes megoldások, egy fájlmegosztóra tesszük ki őket, és mindenki hozzáférve hozzáírogatja maga okosságát mondjuk egy szerződéshez. De mi van, hogyha ehhez a szerződéshez az fér hozzá, aki nem kéne, hogy tudjon ennek a részleteiről, amíg ezt nem szeretnénk a tudomására hozni. Hát bizony sajnos akkor komoly veszteségeket okozhat számunkra. A szolgáltatóról néhány gondolat. Volt tapasztalatom arra, hogy emberek megvásároltak szolgáltatóktól információkat. A felhasználókról, hát, ha csak azért, hogy kiküldjenek nekik hírlevél formájában és eladjanak újabb termékeket, néhány információt, vagy pedig azért, hogy egyéb ugye a piacon szükséges tevékenységhez használják. De hát ezzel vissza is lehet egyéb módon is élni. Telefonról néhány gondolat. Beszélgettem a Kairos termékekről Magyarországon IT szakemberekkel. És mondtam, hogy hát mi ez a termék, és mondta, hogy hát Magyarországon mindenki tudja, hogy lehallgatják. Na értem, de akkor ez nem gond. Ez így rendben van, hogy van egy olyan trend, hogy megszoktuk, hogy minden információnk nyitott a világ előtt. És úgy gondoltam ebben a pillanatban, hogy hoppá, hát ez egy komoly meggyőzés számomra, hogy ez a Kairos pont időben jött, hiszen vannak dolgok, amiről mindnyájan tudunk, vannak dolgok, ami mindnyájunkat aggaszt, és hát akkor itt az ideje, hogy lépjünk. És hát erre kínál megoldást a Kairos. Akkor néhány gondolat a termékről. Kairos Mail. Gyakorlatilag egy teljesen biztonságos postai szolgáltatás, kódolás, teljes titoktartás, anonim, egyszerű és kényelmes felhasználás. A másik, talán pillanatnyilag a legnépszerűbb termék, ez a Kairos Surf. Ez egy védett internetezés, amely azt teszi lehetővé, hogy úgy használjuk az internetet, és úgy menjünk ki a világhálóra, hogy azt senki nem tudja. 2. Nem tudják megakadályozni, például mondjuk, hadd hozzak egy példát, bizonyos országokban léteznek olyan weboldalak, amiket nem lehet látogatni, és itt most nem illegális tartalmakról beszélünk, hanem például arról, hogy Vibert, tehát ingyenes IP telefonszolgáltatást nem lehet használni egyes közel-keleti országban. Vagy például a Google-t Kínában, vagy mondjuk annak egy ilyen állam által engedélyezett verzióját csak. No, aki megszokta azt, hogy ő használhat dolgokat, tehát szabadon élhet, gondolkodhat, tevékenykedhet, annak ez furcsa, és hogyha mondjuk elutazunk Kínába, akkor valószínűleg szeretnénk Google-t használni. Erre megoldás a Kairos Surf. A Kairos Disk, a sokat emlegetett felhő, amely viszont védett. Tehát nem lehet feltörni, és nem lehet azokat az információkat onnan eltulajdonítani, vagy megnézni, amit nem szeretnénk esetleg másokkal megosztani. Itt a negyedik termékről beszélünk majd, a Kairos Phone, itt még ilyen coming soon szép piros felhőcskével vagy labdácskával van itt jelölve. Erről azt kell mondjam, hogy ez már nem coming soon, hanem ez már létezik. Gyakorlatilag
Én személyesen láttam az egyik web konferencián a telefonszolgáltatást, tehát az IP telefon, Kairos Phone tesztelését, úgyhogy már létezik. Még nincs tömeges használatban, de már ígérik. Ez gyakorlatilag egy Viberhez hasonló, most megnevezhetik más IP telefonos szoftvert, de a Viber pillanatnyilag a legnépszerűbb, tehát egy Viberhez hasonló telefonrendszer, amely nagyon-nagyon sok technológiát használ arra, hogy titkos, illetve védett legyen, de az egyik az, hogy ugye, gyakorlatilag egy zárt csatornán van, egyszeri kódolási kulcsokat használ, tehát amint újra belépünk, új kódolási kulccsal lépünk be, lehallgatásvédelem, tehát szótörő technológiát használ, hogyha valaki fizikailag próbálja lehallgatni, nem a SIM-kártyát, hanem a telefont, illetve egyszerű a használata. Hogyan lehet valaki tagja ennek a Kairos rendszernek, illetve miket lehet választani? Ugye használhatunk csak terméket, illetve fektethetünk be passzív jövedelemre szert téve, illetve építhetünk hálózatot. Mind a három dologhoz vásárolnunk kell. Míg az első esetben esetleg egyenként termékeket, úgy a másik két esetben csomagokat kell vásároljunk. A legkisebb, illetve legolcsóbb csomag az a standard csomag. Ennek a megvásárlásához $125 pénzre van szükségünk. Aki ezt a csomagot megvásárolja, az Kairos mailt kap a csomag mellé, tehát használhat Kairos mail szolgáltatást, és ha 15 GB-nyi tárhelyet 10 órán át naponta egy éven keresztül rendelkezésére bocsát a Kairos Technologies számára, akkor 250%-os gyakorlatilag kamattal kapja vissza ezt a pénzét, $312,5. Igen, gyakorlatilag a Kairos Technologies arra építi föl a rendszerét, ezt a biztonságos rendszerét, hogy a tagok, akik vásárolnak a Kairos Technologies-nál, rendelkezésre bocsátanak egy tárhelyet, amely így mikroszerverré válik. Gyakorlatilag egy olyan játékot játszik, mint amikor megszoktuk, hogy ha bankba bemegyünk, akkor van nálunk egy kulcs, illetve a bank egyik alkalmazottjánál, és úgy tudunk hozzáférni a széfünkhöz a bankban. Ugyanezt csinálta meg a Kairos, csak néhány kulccsal, mondjuk 10 kulccsal, és ráadásul ez a 10 kulcs le van másolva 10-szer embereknél, és sose tudjuk, hogy ki jelenik meg, vagy ki az, aki belép a bankba és segít kinyitani a széfünket, de csak a mi kulcsunkkal tudja megtenni. Tehát a Kairos megosztotta az erőforrását, megosztotta a merevlemezét a sok felhasználó között, és gyakorlatilag ezzel tette biztonságosá a rendszert, úgy, hogy annak, aki beszállt ebbe a dologba és megosztja a tárhelyet, azon túl, hogy szolgáltatást kap, még passzív jövedelemre is szert tehet. Az ezüst csomag az $597 kerül, a Kairos Mail, illetve a Kairos Serve, tehát a biztonságos internetezés szolgáltatást kapja ezzel a csomaggal a vásárló. Viszont 70 GB tárhely és 10/24 óra, tehát 10 órát naponta rendelkezésre bocsátva, egy éven keresztül egy $1492.50 csekket vihet el. Következő csomag az aranycsomag. Itt már 3 szolgáltatást kap vele, megkapja a felhő vagy a diszk szolgáltatást is a vásárló, tehát mail, surf és felhő. $1577 csomagot vásárolva, 180 GB tárhelyet rendelkezésre bocsátva napi 10 órán keresztül, egy éven keresztül. Ugye az ott fenti sarokban leírt $3942 passzív jövedelemre tehet szert. Ez a passzív jövedelem, ez naponta érkezik. Tehát mondjuk ez $1577 csomag esetében, ez naponta $10.80 passzív jövedelem, amelyet naponta a nap leteltével
éjfél után, tehát a másik nap kezdetén kapunk meg a webirodánkban. Erről e-mailes értesítést is kapunk minden nap. Én gyakorlatilag egy másfél hónap, picit több mint másfél hónap használat után megkaptam magam közel $500 bevételét. Platinum csomag ugye azon túl, hogy termékben, ismét befektetési nagyságban is különbözik, illetve passzív jövedelemben. Itt látjuk a 4 csomagot így összegezve, mihez mi jár, illetve hogy mennyit kell rendelkezésre bocsássunk. Itt el kell mondjam azt, hogy az első csomag, tehát a standard $125 csomag, az nem vesz részt a hálózatépítésben. Tehát a harmadik lehetőség, ugye 3 lehetőséget mondtam a Kairos által kínált lehetőségek közül, csak használunk szolgáltatást, használunk és passzív jövedelemre teszünk szert, illetve használunk, passzív jövedelemre teszünk szert és hálózatot építünk. 3 közül a harmadikban nem vesz részt. Tehát az első csomaggal nem tudunk hálózatot építeni, illetve tudunk, de semmi értelme, hiszen nem részesülünk hálózati bónuszokban. Mire jó akkor ez a standard csomag? Arra jó, hogy valakinek mondjuk annyi pénze van, hogy egy ilyen csomagot vegyen, és úgy gondolja, hogy megpróbálja. Részesül ezekből a befektetési bónuszokból, használja a postát, illetve az, aki ezt a standard csomagot vásárolja meg, ha másnak ajánlja ezt a szolgáltatást, akkor közvetlenül az, aki tőle vásárol, illetve tehát attól, aki tőle vásárol, abból 15%-nyi bónuszt kap meg, illetve a tőle vásárló alatt vásárlótól, tehát a tőle vásárló tovább ajánlja és vásárolnak tőle, onnan 10%-os bónuszt kap. Ezekből a bónuszokból egyébként összegyűjthet egy nagyobb csomag árára, és upgrade-elhet, vagyis hozzá tud vásárolni még, és mondjuk Silver, Gold vagy Platinum csomaggal folytatja később a tevékenységét. Miért fizeti ezt a 250%-ot? Bevallom, hogy amikor én először hallottam erről a történetről, nagyon megtetszett. Utána meghallottam ezt a 250%-os azonnali passzív jövedelmet, és egy picit megijedtem, és hoppá, hogy is van ez? Ez olyan nagy számnak tűnik nekem. Hogy tud 250%-ot adni nekünk a Kairos? Először is, ugye zárójelben jegyzem meg, nagyon szeretünk ilyen szép nagy számokat beszélni, őszintén ez 150%-os nyereség, de még így is óriási szám. Hogyan tud? Hát először is miért? Azért, mert mi rendelkezésre bocsátjuk a gépet, és ő ezáltal terméket hoz létre. Ami mellette 2 szép jel, áramot használunk, és internetet fizetünk elő. De térjünk vissza az elsőre. Terméket hoz létre a mi rendelkezésre bocsátott tárhelyünkkel, ezáltal ezt a terméket jóval nagyobb pénzért adja el, mint amennyit az a tárhelyért. És abból, ha kalkulál egy hasznot, akkor azt mondhatom, hogy 400-450%-os haszonnal kalkulálva úgy gondolja a Kairos, hogy akkor motiválja azokat, akik benne vannak a rendszerben és segítik építkezni, úgyhogy ad 250% azonnali passzív jövedelmet. Még egyszer elmondanám, napi szinten felszámolva. Itt gyakran teszik fel azt a kérdést, hogy mi van, hogyha nem vagyok 10 óra, pontosan 10 órát mondjuk abban azon napon, mi van, hogyha másnap 12 órát vagyok. 10 óra az, ami meg van határozva, 12 óra ez nem számít, tehát 10 óráért jár a felszámolás. Viszont, hogyha kevesebbet vagyunk, mondjuk 8-7 vagy 5 órát, akkor a Kairos arányosan számolja föl a díjat, tehát hogyha mondjuk én ma bármilyen okból kifolyólag akár Viszmajor, vagy egyéb privát döntés alapján mondjuk ma moziba megyek és nem akarom bekapcsolni a gépemet, akkor csak 5 óráért kapok bónuszt, viszont azt megkapom. Miért érdekes, illetve fontos az IT piac? Hát néhány szám. 9 milliárd eszköz csatlakozott az internethez 2012-ben. 2020-ra már 50 milliárdos számmal kalkulálnak. Az adatok 90%-át az elmúlt 2 év során hozták létre. Tehát az, amit ma látunk, illetve amit használunk, gyakorlatilag, hogy megint ezzel az internetes zsargonnal éljek, mint már próbálkoztam, hogy ha nem tudod ezt, akkor googled meg ezt.
Tehát amit a Google megtalál és ismer, az gyakorlatilag az elmúlt 2 évben hoztak, vagy azokat a dolgokat 2 évben hozták létre. És hát az éves adatmennyiség növekedés átlagosan 78%. Erre egy 2013-as adatra építettük ezt a néhány gondolatot, amit az Oracle-től szereztünk, itt lent a jobb sarokban láthatjuk is. Néhány szám ismét az IT világpiacról. Ez itt $1 millió kifejezve gyakorlatilag az eszközök, illetve céges PC-k, IT szolgáltatások piacát. És hát mi az, amit mi kínálunk? Mi gyakorlatilag biztonságot kínálunk a család számára. Még egyszer hangsúlyozva azt, hogy nem arról van szó, hogy a Kairos azért találta ki ezt a technológiát, hogy a bűnözők mondjuk elrejtsék a pénzüket, vagy uram, bocsánat, nem tudom én, valami társadalomellenes dologra használják, hanem arra, hogy mi a családunkat, illetve a magunk privát életét biztonságba tudjuk. Kínál lehetőséget arra is, hogy javítsunk az életszínvonalon. Szerezünk elismerést, új barátokat, vagy szabadabb életet éljünk. És hát segítsünk más embereknek is. Miért nevezhetjük a Kairost a 21. század üzleti modelljének? Azt mondják, hogy van ugye 5 olyan pont, ami alapján azt lehet mondani, hogy ez az üzlet most bejön, vagy nem. Trend. Tehát a Kairos egy gyakorlatilag hihetetlenül mozgó vagy élő trend mentén épít piacot. IT szolgáltatás ez a trend, és hát az is fontos ma a 21. században, hogy ehhez közel legyen a sikeres terméknek. Internet, közösség, monopólium, illetve kompenzációs terv és partnerprogram. 2 gondolat a kompenzációs tervről, mielőtt majd részletesen rátérnék. A kompenzációs terve a Kairos Technologies hálózati marketingének úgy készült, azzal a szándékkal, hogy a legjobb legyen. Ezt majd láthatjuk, de miért is kellett a legjobbak lennünk? Hát mert szeretnénk a legjobb hálózati vezetőket magunknál tudni, és tudjuk, hogy versenyezni kell a már meglévő klasszikus öreg rókákkal, az új, friss ötletekkel. Ezeket nekünk ötvözni kellett, és így született meg a Kairos-nak a kompenzációs terve. De miért egyáltalán hálózati marketing? Zárójelben jegyzem meg, hogy a cég eredetileg nem így képzelte el az útját. Aztán sikerült meggyőzni a céget több szakembernek, hogy ez a legegyszerűbb módja annak, hogy sikeresen és gyorsan építsen fel olyan biztonságos hátteret, amelyeken a termékek létrejöhetnek. B. Benne dolgozó emberek keresett által motiválva vannak arra, hogy ez a rendszer sokáig fennmaradjon és működjön. És hát a hálózati marketing mellett néhány érv számokban. Hát a pénzről, illetve növekedésről látunk számokat. Egy érdekes egyéb dolog, hogy az emberek 70%-a elérte az eredményeit, és jónak vagy nagyon jónak ítélte azok az emberek, akik hálózati marketingben vesznek részt. 84%-uk elérte vagy túl teljesítette az elvárásait. És hát miben más a Kairos marketing terve az eddigi marketing tervekhez képest? Direkt marketing van benne, illetve startup marketing. Ezt a kettőt összekapcsolnám. Ez gyakorlatilag a direkt marketingben dolgozó cégeknek hirdet versenyt. Ugyanis, hogyha bárkit behozunk a rendszerbe, már az elején jelentős jövedelemre tehetünk szert, az ő általa vásárolt csomag, termék árából. Direkt marketing bónusz esetén 15, illetve startup marketing esetén 10% bónusz. Az első 2 szintről beszéltünk, direkt marketing és startup marketing bónuszok kapcsán. Ezt követi az MLM része, amely egy nagyon átlátható, nagyon egyszerű, még én is megértettem MLM. Emellett azonnali passzív jövedelemet is kínál. Beszéltünk erről a 250%-ról. Nagyon sok hálózati vezetőtől hallottam az elmúlt pár hét során, mióta foglalkozom
Kairosszal, hogy nagyon örülnek ennek a passzív jövedelmes pontnak, hiszen nagyon sok ember, aki belép a hálózati marketing világába, szeretne keresni, viszont esetleg nem nagyon szeretne tenni érte valamit, tehát nem szeretne igazán aktívan üzletet építeni, igazából szemináriumra se szeret elmenni, azoknak ott a passzív jövedelem. Tehát ez egy win-win helyzet, amelyből már az is nyertesen jön ki, aki gyakorlatilag nem dolgozik, vagyis bocsánat, dolgozik, hiszen rendelkezésre bocsátja a számítógépét 10 órán keresztül online a Kairos számára. És hát akkor egyéb bónuszok, amik szintén részben vagy teljes mértékben más hálózatokban is felismerhető, mint a matching bónusz, vezetői bónusz, mélységi vagy a Whirlpool bónusz. Miért éri meg a Kairosszal? Általában a terméknél a termelés, a logisztika, az amortizáció és hát egy nagyon-nagyon jelentős a raktározás viszel sokat az árbevételből, itt ezzel nem kell foglalkozni. Emiatt 60%-ot tud visszaosztani a Kairos a hálózati marketing részből, ami egy, hogy is mondjam, szerintem jelentős. Én nem ismerek túl sok hálózatot emellett, viszont más hálózati vezetőktől, kollégáktól hallottam, hogy nem csak hogy jelentős, hanem talán kiemelkedő százalék vagy jövedelem, hiszen ennyit talán senki nem ajánlna hálózatban résztvevők számára. Az klasszikus MLM az ugye mélységi bónuszról szól, és a mélységi bónusz pedig 3-tól 30%-ig van, a különféle szintektől függően. Tehát az asszisztens szinttől a Chief Ambassador szintig szintenként változó. Hogy is épülnek fel ezek a szintek? Asszisztens az, aki 3 embert hozott a hálózatba. Kapott 15%-ot direkt bónuszként, kap majd 10%-ot az alatta lévő bónuszként, viszont ha már elindul a harmadik szinttől kezdve a hálózatépítés, onnan kezdve 3% mélységi bónuszban részesül. A menedzser, az már egy picivel előrébb van, ő már rendelkezik 3 olyan emberrel, aki 3 embert hozott be, vagyis 3 asszisztenssel. Ők ugye 15% direkt bónuszt, illetve 10% startup bónuszt kapnak. A senior manager az a 3 asszisztensen, vagy illetve 2 asszisztens mellett egy menedzserrel is rendelkezik, a mester pedig 3 menedzsert tudhat maga alatt. A következő lépcső egy nagyobb ugrása az eddigi szintekhez képest, amelyet bónuszban is látunk, 15% mélységi bónuszban részesül az, aki 6 darab mestert tud maga alatt. Alapítói executive szinttel már van 3 executive is a 3 mester mellett, illetve 6 executive a konzul, ami 20%-os mélységi bónusz jelent a harmadik szinttől kezdve. Az alapítói konzulnak az executive-ek mellett már 3 konzul minősítést elérő csapattagja is van, és hát az ambassador az pedig már 6 konzullal rendelkezik. A founder, vagyis alapítói ambassador az 3 ambassadorral, illetve a chief ambassador a legmagasabb szint, amely mélységi bónusz van, illetve hát karrierben elérhető a Kairos Technologies-nál, az pedig 6 darab ambassadort tud a rendszerében. Ehhez csak annyit szeretnék még hozzászólni, egy gondolat, bármennyi frontot építhetünk, tehát a frontok nincsenek korlátozva, viszont a Kairos oktatási rendszer azt mondja, hogy mivel 6 emberrel tudunk legmagasabb karriert elérni, akkor fókuszáljunk arra a 6 erős emberünkre, tehát ilyen rendszerben építsük a jövőnket. Matching bónusz, jövedelmek 1%-a az executive szinttől kezdve 5 mélységi szintig kifizetve, vezetői támogatási bónusz 1-2% az executive szinttől kezdve, 5 mélységi szintig fizet, és ez gyakorlatilag arról szól, hogy van 2 vonal, vagy 2 ember, aki már elérte például az executive szintet. Menjünk vissza, hogy megértsék, hogy miről szeretnék most beszélni. Vagy igen, mondjuk itt az executive adnak volt 6 mester.
Az alapító executivehez arra van szükség, hogy 3 executive legyen a rendszerükben alattunk, de csak 2-t értünk el. No, itt kapcsol be az előbb említett bónusz, amely arra szolgál, hogy itt ne elveszítsük jövedelmet, hanem tovább pénzt keresünk és motiválva érezzük magunkat arra, hogy a harmadik executive-et is megszerezzük, innen kezdve alapító executive-vé válunk. De ugyanígy van ugye az 5., 6. esetén, amíg már nem kerülünk újabb minősüléssel feljebb a rendszerben. Generációs bónusz, ez megint csak egy MLM specifikus dolog, nekem ezt meg kellett tanulnom állítólag, és ezt állítják sokan hálózatépítők. A rendszerben mindig van 2 nagyon erős láb, legyen ez bináris, vagy hagyományos MLM. Ezt a 2 erős lábat fizeti ki a felettesnek. Magyarán, hogyha valakit kineveltünk, akkor ne azt jelentse számunkra, hogy kineveltünk egy nagyon erős embert, hogy azért most büntet minket a rendszer, és nem kapunk pénzt, hanem akkor jutalmaz minket 1%-kal, konzoli szinttől kezdve. Ha az ő forgalmuk nem éri el az összforgalmunk 70%-át. Illetve hát az ismert Whirlpool bónusz, amit különféle autók, órák, nem tudom én, bónusz formájában fizet ki a cég negyedéves árbevételéből a szemináriumokon. Nem csak magánszemélyeknek értékesíthetünk, hanem cégeknek is. A cég azt mondja, hogy ő meg szeretné vásárolni a levelezőrendszert, akkor összekötjük őt a Kairos Technologies szakembereivel, akik megalkotnak számára egy levelezési rendszert az ő kénye-igénye szerint, és utána a termék használatból 3-30% bónuszt kapunk, nyilván különféle szinttől függően. Hát ez egy átlagos havi jövedelem kalkuláció, amit úgy kalkuláltak a marketingesek, hogy 1/3, tehát 3 hálózati marketingben résztvevő csomag árral kalkulálva, úgyhogy a struktúránk 1/3 $597, másik harmada 1577, illetve a harmadik harmada $2777 csomagot vásárolt. Ilyen szép jövedelmekkel lehet számolni. Hogyan lehet kifizetni, vagy hogyan fizeti ki? A cég bármi módon, tehát megadhatunk bankszámlát, bármilyen Visa, Mastercardot. A cég preferálja az e-payments kártyát, amely egy Mastercard, dombornyomásos Mastercard. Oda gyakorlatilag bérmentesen, illetve százalékmentesen tudja kiutalni havonta a fizetést. És hát el kell döntsük, akik itt vagyunk most ezen a webkonferencián, hogy hogyan látjuk a jövőt a Kairos Technologies-szal, használni a szolgáltatásokat, másoknak ajánlani, és kis plusz pénzt keresni, vagy pedig hát erre tenni fel mindent, és sok pénzt keresve változtatni egy kicsit a saját jövőnkön. És hát azt javaslom, hogy csatlakozzanak.